Mit is főzünk ma? Igen, valami rántott húst, előre fagyasztott szarság. Krumplit teszünk hozzá, és egy kis csinaiszal. Bebaszok a tepsibe. Múlt héten főztem benne valamit, úgyhogy még benne maradt a régi zsír, az elég lesz neki. De előbb vigyünk valamit, mele után megérdemeljük. Ez a szarság, ez kurva jó. Igazi rum és olcsó is. Ez is megpucoljuk a krumplit. Kíváncsi vagyok, mi a szar ebbe. Mondjuk ki ezt a gecit. Járvázásba vettem, úgyhogy kíváncsi vagyok, mi a szar. 2 darab fagyasztott geci. Kőkeményre van fagyva. Hát az östöbb. Be kell basznom a mikróba. Pár perce. Én zacskós jó az ott. Ez az. A kedvenc deszkám. Nem szoktam pucolni, így hajastól mindig összevágom és bebaszom a tepsibe. Így, most szóljunk rá egy kis zűrtséget. Ez hogy fog kinézni, mint a rakott krumpli a végén? Hát, érdekes lesz. Tegyünk be egy kis borsot. Egy kis sót. Én mindig a Himalái rózsaszín szalt használok. Jósózzuk meg. Persze ne felejtsük ki a kedvencemet. Meg adjunk hozzá egy kis ízt is. Ez az. Isteni. Megszorok rá egy kis paprikát. Csípőset. Vagyis paprika pálivá, az azt jelenti, hogy csípős paprika. Bár hogy mennyire csípős, az szubjektív. És egy kis fokhagymát. A csesznek az azt jelenti, hogy fokhagyma, baszki. Granulátumos. Ami igazából nem a kedvencem, mert én a hagyományos fokhagymát imádom. Ez a granulátumos. Lószar. Ne felejtsünk betankolni. Na, tegyük egy kicsit egzotikussá. Lökjünk rá egy kis olívabogyót. Ja. Nézzük meg a rántott szart. Jó, ez már. Hát úgy. Igazi kemény középen. Mégis szarakjuk. Szarakjuk ezt a szart, betesszük még egy percre. Teszünk még rá egy kicsit ebből a édes savanyú chili szószból, ami szintén a kedvencem. Közben töltsük tele a poharunkat ismét. Baszki, ebből meg tudnák inni egy egész üveggel. Isteni az íze. Olyan mély, melengető, csokoládízű igazából. Legalábbis nekem úgy ízlik, mint a csokoládé, az éj csokoládé. Ilyen maradt egy kis gombám, tegyünk bele egy kis gombát is. Főleg ezt a hatalmas. Imádom, olyan földes ízt ad nekik. Persze kalóriákban nem gazdag, ettől nem ízik meg az ember. Így felszeleteltük a kicsikét, most pakoljuk tele. Az, aki úgy gondolja, hogy ez a vágódeszka túl szar főzésre, az küldhet egy kis segítséget, hogy vegyek egy új vágódeszkát. A legközelebbi videóban veszek is egyet. Már ha valaki küld hozzá lóvét.
mert nekem ez így igazából megfelel. Így jó puposra tekerjük ezt a rakott, hát ez inkább már nem is rakott krumpli, hanem inkább a rakott gomba. Rakott gomba, vagy a ragú. Teszünk hozzá egy kis vajat, persze csak az íz miatt. Ne legyen azért olyan zsíros, olajos az egész, hanem lágyabb legyen az íze, hát teszünk hozzá egy kis vajat. Remélhetőleg elolvad és nem csinál nagy galibát. Így, szép. Úgyhogy külön fogjuk serpenyőben megsütni ezt a szart, és ezt meg bedobjuk szépen a sütőbe. Jó, megborsoztuk, tettünk egy kis szalonnát, és na, ne felejtsük ki a kedvencemet. Ez az. Ennélkül nincs élet. Egész szomjaztam tőle. Oh yeah. Ez a... Hé. Kurva jó lesz. Basszuk is bele. Szépen süstörögjön. Ez az. Jó ez. Így befóliáztuk szépen. És lökjük be a sütőbe. Előmelegített sütő. Ez az. Szépen. Adjunk neki 250 fokot, vagy 200-at. Hát franc tudja, valamit közötte. Addig megcsináljuk ezt a szart. Írjátok meg vajon meddig kell ezt sütnöm? Milyen színűnek kell, hogy legyen? Gőzöm nincs. Barnának? Aranybarnának? Kezd szétmálni ez a szar. Süssük még egy kicsit, már vagy 2 perce rajta van. Ó, igen. Szépen néz ki. Erre inni kell. Már alig van belőle. Ahogy mondtam, az egészet ki tudnám inni. Mivel ez a különbség a minőségi alkohol és a szar olcsó alkohol között. Hogy a minőségi alkoholból bármennyit iszol, nem lesz tőle fejfájásod, mert hát minőségi és nem szar. Ezzel a kajával pedig egy probléma van, az pedig az időzítés. Mivel a hús már majdnem kész, de a körítésre még várni kell lesz, hát minimum legalább fél órát. Úgyhogy csinálj az időzítésre, mert az nagyon fontos. Jó, igen. Igen, ez nagyon kígyó. Oh yeah. Lapátoljunk. Ez igen, ezt fincsi.